Elnézést, megállt a videó, de mindenesetre ugye össze lett kötve, ezt is leszigetelem. Vezetékek ugye ne érintkeznek, mert ez nem túl jó, le kell szikrázni, mert ugye leáll a szerkezet. Egyrészt tűzveszélyes, másrészt kellemetlen, hogyha a dögmeleg egyszer csak megáll ez a szerkezetecske. A ventilátor. Most, hogy ilyen szép szigetelő szalakkal is lett szigetelve. Hát az helyzet, hogy tévedtem, még bele kell nézni a belsejébe. Addig, hogy belehelyezzük ezt a fehér hengert, amelyik ugye irányítja magát a légáramlatot. Itt ez a kapcsoló, viszont én itt érzem, hogy egyfolytában az izeg, ugye nem érezhetitek, de kicsit még szikrázgat is, azt nem tudom, hogy látszott a videóban. Úgyhogy én ezt most egy tényleg kis darabka szigetelő szalaggal leszigetelem. Mert ez így nagyon nem jó, és folyamatosan érintkezik. Valahogy. Most is érintkezett speciál. Hát igen, egyszerűbb lett volna még akkor leszigetelni, amikor még nem érintkezett. Most nem látjátok, hogy szigetelem el, de majd úgy utána mutatom, hogy is néz ki. Csak ezt nehéz úgy csinálni, hogy a videóban is látszódjon. Valószínűleg mindkét oldalát, hogyha az egyiket elrontottam volna, akkor ott a másik szigetelés. Mert, mint látjátok, ugye nem szigetelek nagy darab szigetelő szalaggal most. És ha itt elrontjuk, az rossz. Most, hogy ez lett szigetelve, visszahozom az áramot, és megnézzük, hogy akkor rendesen működik el. Hát valamiért nem indult be rendesen, de rendesen működik. Hát nem tudom, még azt tudnám mutatni, hogy tényleg viszi a levegő áramlat, ahogy vinnie kell, de most itt letépel egy kis alufólia darabot. Ez egy kicsit ilyen fodrosra megcsinálom. Hát nem tudom, látszik, hogy ugye viszi. Mert itt ugye nem csinál semmit, de... Na, minden esetre viszi, az a lényeg. Ez most, hogy egy oldalt ki is lehet kapcsolni. Most az következik, hogy bele kell tenni magát a hűtő részt, azaz a jeget, amit mindjárt be is hozok. Nos, behoztam a jeget, ami már össze lett törve, összetörtem, és ahelyett, hogy ezt beletenném így 0 fokosan, készítek belőle egy hideg keveréket, úgyhogy sót adok hozzá. Ez azért lesz hidegebb, mert a só ugye olvasztja a jeget. Ehhez hőt kell elvonnia valahonnan, ezáltal körülötte hidegebb lesz a levegő. Maga a keverék is ugye hidegebb lesz ettől. Mivel a jég ugye 0 fokos, ez a hideg keverék elérheti a -10, -12 fokot is, ami azért jelentős hőmérsékletváltozás. Adok hozzá néhány kanál sót, ami beindítja ezt a folyamatot. Egy kicsit összekavarom. Már is elkezdett hűlni, ezáltal odafagyott a pohár aljához. Így.
hogy egy darabig félreteszem. Addig bemutatom, hogy hány fokos jelenleg a levegő, amit kifúj, hogy bebizonyítsam, hogy tényleg hűti a levegőt. Nos, elkezdem itt előtte tartani egy darabig a hőmérőt, és aztán feltartom majd a kamerához, hogy látszódjon, hogy hány fokot is mutat pontosan. Egy pár percig tartom csak itt, egy perc körül kb. Aztán nézem az időt, hogy meddig tart már a videó. Ahogy nézem, nem csak nem is emelkedik a hőmérséklet. Gyorsan odarakom. Ha nem lesz itt 25 fok, és már sem emelkedik, mert ilyen meleg van. 25 fokos levegőt ad ki most magából. A hideg keverékünk pedig most még nem látszik, de jelentősen megy le a hőmérséklet. Na, mint ahogy látszik, jelentősen 0 fok alá ment a hőmérséklet. És ez nem is tudom, hogy most már elkezdett nőni. Most, hát igen, elkezdett nőni. Most én ezt kinyitom. Újra oldalra rakom. És belöntöm ezt a hideg keveréket, amiben hát ez nem fog olyan sokáig tartani, mint maga a jég, de jelentősen hűvösebb levegőt fog kifújni magából. Aki tovább akar, de kicsit melegebb levegőt, az csak simán jeget tegyen bele. Én most azért is nem csináltam több jeget, meg több hideg keveréket, mert ez csak egy bemutató videó. Nem ezt használom.